Hát és szerinted egy emberiségnek megosztottnak kell lenni? Tehát most nézd meg isteni szemszögből. Tehát milyen az Isten? Az Isten jó és igazságos, nem? Legalábbis a jó Isten. Tehát a jó Isten az igazságos, bölcs, nem? És jó. Tehát mit jelent az, hogy jó? Nagyon egyszerű. Arra lehet mondani, hogy jó, ami szeretet alapon működik, nem? És minél nagyobb szeretet alapon működik, az a dolog annál jobb, nem? És minél kevesebb szeretet alapon működik, minél kevesebb benne a szeretet, annál rosszabb az a dolog, nem? Tehát talán így lehetne legkönnyebben ezt meghatározni. Na most, ha ezt megnézed, akkor ugyanígy működik. Egy jó Isten, akkor nyilván minél nagyobb szeretet alapon működik, nem? Nem így kellene lennie? És ez biztos, hogy így is van. Na most onnantól kezdve gondold végig, hogy a jó Isten azt szeretné, hogy az emberek a világban megosztottak legyenek. Hát ha valaki azt mondja, hogy a jó Isten azt szeretné, hogy minél jobban megosztottak legyenek az emberek, én erre csak azt mondom, hogy te hülye barom vagy. Oké? Én nem tudok erre mást mondani. És nem kérek tőled elnézést. Oké? Tehát gondold végig, ha a szeretet alapon nézünk az emberekre, akkor csak az egység működik. És a széthúzás nem. Tehát semmilyen közösség, faj nem él túl, ha nem egységes. Világos, ez egy alaptézis. Mondom, ez egy alaptézis. Minél nagyobb a széthúzás egy közösségen belül, annál rövidebb annak a közösségnek a túlélése. És bármilyen közösségről beszélünk, ott van benne az egyén. És a közösség túlélése az nagy mértékben befolyásolja az egyén túlélését. Most gondold végig, a legtöbb embernél számít, hogy hol dolgozik. Mármint, hogy ott keres-e pénzt, nem? Mert sok ember dolgozhat úgy, hogy nem keres abból egy vasat se, csak dolgozik, nem? Te is, meg mindnyájan szoktunk úgy dolgozni, hogy nem keresünk belőle egy fillért se, csak dolgozunk, nem? Nem a munkahelyen, hanem mondjuk otthon. Például ha takarítasz, azért fizetnek neked? Mármint ha otthon takarítasz. Már hallottam ilyet, hogy valaki fizetett azért. mert otthon takarított mondjuk a párja, és akkor a párja fizetett neki. Lehet, hogy természetben például. Bár lehet, hogy ezt pároknál be kéne vezetni egyébként. Ha valamit megteszel a párodnak, akkor a párod természetben fizet. Nem? Szóval lehet, hogy javítana a párkapcsolatokat. Nem kellene őket coachingolni, tudod? Szóval lényeg az, hogy gondold végig, hogy mondom, ez egy alapszabály, hogy minden közösség, hogyha az egység megbomlik, idő kérdése, hogy meddig marad fenn. Hát nyilván minél nagyobb közösségi egységről van szó, annál hosszabb a felbomlási idő. Minél kisebb közösségi egységről van szó, annál rövidebb a felbomlási idő. Lásd párkapcsolat. Ha párkapcsolatban megbomlik az egység, az is egy közösség, a párkapcsolat. Ha párkapcsolatban megbomlik az egység, elég hamar szét szoktak esni a párok. Mármint a kapcsolatuk. Érted? Nyilván az emberiség az nem egy kis közösségi egység, hiszen 8 milliárdan vagyunk.
És akkor sem kicsi volt, mikor mondjuk az emberiség még csak 10 milliós volt. Mert valahol ott kezdődhetett a megosztás. Mert addig ugye a Földön egység volt. Tehát például ott kezdődött az egység, hogy nyelvi egység volt. Tehát nem csak nézetben volt egységesség, hanem még a nyelvükben is egységesen beszéltek az emberek. És akkor avval kezdődött a széthúzás, tehát az egység megbontása, hogy elkezdtek más nyelvet bevezetni, más nyelveket bevezetni. Majd utána folytatták a vallásokkal, folytatták a politikával, stb. De lényeg az, hogy mondom, ez egy általános szabály. Minden közösség szétesik és nem él túl. Tehát nem él túl. Tehát a párkapcsolat akkor él túl, ha az működik. Világos ez? Ha szétmennek a párok, tehát elválnak egymástól, elválnak az útjaik, akkor az a párkapcsolat nem élt túl. Világos ez? Tehát egy közösség a bomlasztás miatt szétesik, akkor az a közösség nem élt túl. Ha az emberiség a bomlasztás miatt szétesik, akkor az emberiség nem él túl. Világos ez? És az mi van akkor az emberiség nem él túl? Az azt jelenti, hogy meghal, eltűnik az emberiség. Érted? Ilyen formában itt nem él tovább. Világos ez? Nem politikai formában, hogy mit tudom én, nem demokrácia lesz, hanem akkor ez lesz, vagy az lesz. Nem, maguk az emberiség, maguk az emberek halnak meg tömegesen. Tehát nem ez az első emberiség, ugye tudjuk jól itt a Földön, hanem a hetedik. Hetedik ember, és hova lett az első 6? Nem élt túl. Felbomlott az egység, és nem élt túl. Tömegesen, legtöbb esetben hirtelen meghaltak, érted? A hirtelen az azt jelenti, hogy pár órán vagy pár napon belül. Meghaltak milliók, vagy akár milliárdok. Érted? Tehát így tűntek el az emberiségek a Földről. És mindig úgy kezdődött bármilyen emberiségnek a túlélésének a vége, tehát az életüknek a vége, magának annak a társadalomban, akkori emberiség, mint társadalomnak, úgy kezdődött a vége, hogy elindult a megosztás. Na most, ha megnézed, ezek a megosztások elkezdődtek több ezer éve, de mivel nagyobb a létszám, tehát nagy a létszám, ugye ezért még vagyunk, de egyszer ennek vége van, és a vég az itt kopogtat az ajtón. Tehát vagy az emberek elkezdenek egységbe tömörülni, érted? Vagy megyünk a levesbe, hát ennyi. Tehát itt egyetlen egy megoldás van az egységre. Tehát egy ember akkor képes egységben lenni más személyekkel, vagy személlyel, ha van arra irányulóan, tehát van közös céljuk, tehát addig vannak egységben, míg van közös céljuk. 2, hasonlóan gondolkodnak. Nem azt mondom, hogy azonosan, hasonlóan. A legfontosabb kérdésekben azonosan, érted? Tehát a legfontosabb kérdésekben azonosan gondolkodnak. Na most ahhoz, hogy két ember közös célokat állítson föl, én most csak két emberről beszélek, közös célokat állítson föl, azon túlmenően, hogy képes legyen arra, hogy a célokon kívül terveik is legyenek, közös terveik, együttműködésük is legyen. Na most ezeket ugyan már kérdezem én. Tehát én még nem láttam olyat, hogy valaki úgy tervezne, úgy tudna tervezni, hogy nem tanulta.
Nem úgy születünk. Nem úgy születünk, hogy a tervezés tudásával rendelkezünk. Nem így születünk. Az együttműködés. Én azt tudom, hogy úgy születtünk, hogy együtt tudunk működni, de az együttműködések, ha megfigyelted még a kisgyerekeknél is, konfliktust okoznak. Bár én láttam példaként, szerintem te is láttad már példaként, hogy két gyerek, kisgyerek milyen hamar össze tud veszni, és milyen hamar ki tud békülni. Szóval a lényeg az, hogy olyan tudást nyújtunk az embereknek, ami által ezeket ami előidézi a széthúzást, előidézi azt, hogy szemben álljanak az emberek. Érted? Ezt tudják az emberek kezelni. Érted? Ha az emberek elkezdik kezelni az ilyen szembekerüléseket, sőt megelőzni ezeket a szembekerüléseket, akkor képessé válnak arra, hogy együttműködjenek. És ha mondom, gondold végig, te lennél az Atya Úristen, tehát a Jóisten, akkor melyiket szeretnéd? Ezt az oszd meg és uralkodj elvet, ami van a bolygón, ezt az abszolút mindenféle széthúzást, vagy azt, hogy az emberiség egységesen működjön. Na melyiket szeretnéd? Na akkor szavazzuk meg, jó? De közfelkiáltással. Ki az, aki azt szeretné, ha ő lenne az Atya Úristen, hogy ez az oszd meg és uralkodj legyen, akkor azt kiáltsátok, hogy én. Senki nem kiáltotta, jó? Na most, hogyha te lennél az Atya Úristen, ha azt szeretnéd, hogy egység legyen, ki szeretné azt, hogy egység legyen? Hát egyértelmű, nem? Na most gondolod, hogy a Jóisten annyira sötét, és most finoman fogalmaztam, hogy ő mégis a széthúzást szeretné. Érted? Neked melyik jobb? Ha párkapcsolatban együttműködtök, vagy ha széthúztak? Ha a család együttműködik, vagy széthúz, melyik a jobb? Nem csak párkapcsolat, gyerekek, szülők, stb. Melyik a jobb? Együttműködnek, nem? Egy közösségben melyik a jobb? Hogy a közösség tagjai széthúznak, vagy együttműködnek? Akkor szerinted egy emberiség esetén melyik a jobb? A széthúzás, vagy az együttműködés? Egyértelmű a válasz, nem? A túlélésnek egy alapja lehet. Az az együttműködés. És nem a hülyeségben együttműködünk, hanem az értelmes dolgokban együttműködni, érted? Tehát mi olyan emberek vagyunk, akik sokkal, de sokkal többre vagyunk képesek, mint amit hiszünk magunkról.